Sajnálom, hogy pont most lett szar a kép, mikor Lassie végre hazatért. A kanapét meg a tévét most azonnal csesszett szanaszét, haló, való, világ, itt a tények, itt tényleg a létatét? Egy hazám van, annak az égboltja fekete. Nyomora végtelen, ötletek nincsenek, a dráma nagy csöndbe zár, a villanyóra nem ketyeg, határtalan átéléssel önmagamnak kertelek. Egy hazám van, de nincsen házam. Hazámban otthonom még meg nem találtam. A hivatal se tudja, és ciki, hogy csak titkon, de mégiscsak itthon érzem magam itthon. Félig ős magyar vagyok, félig meg cigány. Brácsás a nagyapám, de tábornok a bácsikám. Nálad nem butább, csak egy kicsit lelkesebb. Könnyebben sírok, mert könnyen elkeseredek. De ha azt mondod nekem, hogy cigány zenéj, én odakuporodok, mert igen, enyém ez az életöröm, én ezt örökölöm, és átélheted, csak fizesd a köröm. Én futni fogok előlük, de maradok mögötted, ha addig bíztattalak, hogy a rendőrt tényleg leköpted. Én magyar vagyok. Több száz éves nemes. Méreckednél velem? Ebben hidd el, nem érdemes. Elpattam bennem a szittya paritja, ha magyarságát valaki a szemétre taszítja. Viszont nem szeretem, ha a dolgaimat piszkálják. Mikor történelmi jelképeket lóbálnak a fejük felett, hozzájuk úrnék egy dísztárcsát, hogy nem teszed le rögtön, mert a kezedet eltörröm. Csavart ki a kezéből és cserélt ki másra, egy akármilyen, egy hétköznapi használati tárgyra, aztán érdeklődj nála, hogy beindul-e a nyála, hogyha arra gondol, hogy ezt most föltolom a valagába. Szóval azt mondom nektek, hogy stop hiszti, kus. Én félcigány vagyok, hadd legyen ő nácisztikus. De neki azt mondom, hogy skinhead testvér, tessék itt egy pálesz, hallod, ahogy a dobperek, dob már le a bombered, de nagy mutatvány lesz. Örülj, hogy van haja, csináltass egy frizurát, tarts meg egy turul madarat, a többiből vegyél magadnak új ruhát. Ha tiszára cserélnéd a bakancsodat, tapadnának a gádzsik, mint a parancsolat. Mit bambulsz abban a bomberban, ember? A bombázónak palota kell, nem pedig egy bunker. És ha jobbról-balról úgy érzik, hogy már eleget gyalázták, akkor most tisztelettel visszakérném a turult, a zászlót, a kokárdát. Hagyjuk már békén végre őket, koptassuk le róluk a gyalázatot. Nem légfrissíthetnénk fel végre ezt a szájba aszott halászagot? Aztán némuljunk el, és tanuljunk halászatot. Mert belém tudod, sokszor már csak halni jár a lélek. De most hirtelen akkora formajavulást érzek, hogy meg tudnám sok-sokszorozni a halatok. Az örök létbe tartok, és eddig hibátlanul haladok. Hallgatom statisztikai adatok jószavát. Nekem kb. Még egyszer ennyi, és aztán kalap, kabát. Nem tudja senki, hogy ma hogy szerettétek két rég volt ember egyszeri kisfiát. Nem várkint kisfiát. Gyalog vagyok. Más néven paraszt. De úgy néz ki, hogy ha akarok, akkor sem megyek már sehová. A játszma vége izgat, itt maraszt. Hogy itt tenni mit lehet, és hogy mennyi éri meg, véleményem szerint a halál sem éri meg, és lehet, hogy azt gondolod, hogy tök adhokakottám, akkor Obi-Wan Kenobi, én csak bohóckodtam. Egy hazám van, annak az égboltja fekete. Megélni kép, remény és nincstelen, de bájosan készül rá, hogy magát fölakassza, ha a búbánattal a lelkét már szanaszét baszatta. Egy hazám van, annak az égboltja fekete, megélni kép, remény és nincstelen. A dráma nagy csöndbe zár, a villanyóra nem ketyeg. Ha van fölötte bíróság, Isten ellen is lehet, hogy pert nyerek.